Mezőzomboron ismét meggyulladt az adventi koszorú második gyertyájának lángja december 9-én délután a helyi békekertben. A közös esemény Fejes Bianca szavalatával kezdődött, amelyet Csepej Krisztina üdvözlő gondolatai követtek, aki Vas Albert soraival köszöntötte a megjelenteket. Advent második vasárnapján egy újabb gyertyának, mégpedig a remény gyertyájának a meggyújtására gyűltek össze a helybéliek. Ezután Cetőné Hegedűs Aranka lelkipásztor osztotta meg gondolatait a jelenlévőkkel, a reménnyel teli várakozásról, amely lehet nehéz és fájó is akár, mert várunk valami jobbra, ami nem jön, gyógyulásra vagy a szenvedés elmúlására. De a várakozás mellett lehet vágyakozás is, ami azt jelenti, hogy az ember reménnyel telve érzi, tudja, hogy jön valami, ami jobb, mint az eddigiek. A lelkipásztor hozzátette, ebben a várakozásban mi már visszavárjuk a mindenható egyszülött fiát, a megváltónkat. Álljunk meg egy rövid időre ebben az adventi forgatagban, és válaszoljunk saját kérdéseinkre. A köszöntő beszéd után a lelkipásztor ünnepélyes keretek között gyújtotta meg a mezőzombori békekertben felállított adventi koszorú második gyertyájának lángját. Ezután Szabó Lenke és Fejes Bianca az Adventi Hírnök című verset énekelték el a nagy közönségnek. Újjong a szívünk, darra gyúl, nincs már messze az Úr. Az ünnepi összejövetel folytatásában mezőzombor adventi hírnökei Fejes Bianca, Szabó Lenke, Kahanyec Enikő, Gál Istvánné, Pajgerné Novák Krisztina és Bodnár Imre előadását tekintették meg a jelenlévők. Karácsonyi zsalazsmák, vigasztalják lelkem, sérelmeim lassan elsüllyednek bennem. Az ünnepi hangolódás a mezőzombori református templomban folytatódott, amely adventi hangversenynek adott otthont. Isten házában Cetőné Hegedűs Aranka köszöntötte a megjelenteket, aki az advent ünnepének örömeire hívta fel a figyelmet. Az adventi hangversenyen elsőként a mezőzombori községi kórus dallamai csendültek fel Nagy Attila karnagy vezetésével. A vidám énekek után a Taktaharkányi községi kórus előadása következett, akik ünnepi dallamokkal készültek a jeles eseményre.